Sziasztok, Nóri vagyok, a Pécsi Egyetemisták arca. Itt vagyunk Pécsen, a Honey Beast idei első koncertjén, a Káptalan kertben. Ha kíváncsiak vagytok, tartsatok velem! Nem látnak a fotocellák sem, nem vagyok benne a fészen, inkább nem is létezem egészen. Én félek a szakadék szélén, jobb nézni az uvalás tévén, beégett már a részem, amit... Itt van mellettem Tarján Zsófi, a Honey Beast frontembere. Szia Zsófi, köszönöm szépen, hogy elfogadtad a felkérést. Köszönöm a lehetőséget. Hogy érzed, hogy sikerült a koncert? Nagyon jól sikerült a koncert, nagyon vártuk már ezt a bulit, mert másfél év koncert hiány után végre színpadra állhatunk, és különösen nagy öröm, hogy Pécsen tehettük ezt meg először. Pécs az nagyon fontos város nekünk, nagyon szeretjük az itteni közönséget is. Minden közönség más, egyébként minden közönséget szeretünk, de a pécsi az különösen közel áll a szívünkhöz. Az élet könnyű titkos terét. Értál közel? Van bármilyen jó sztoritok, valami maradandó emlék, ami Pécshez köthető? Pécsen mindig jó a buli, mindig óriási energiák vannak, hihetetlen, ahogy énekelnek az emberek, hogy mosolyognak, táncolnak, viszik az egész bulit. Tehát itt a bulizás az alap, itt bátrak az emberek, visszajeleznek, éneklik a szöveget. Ha nem tudja, akkor is benne van a buliban. És én ezt a bátorságot nagyon becsülöm, és nagyon-nagyon-nagyon szeretem. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, többféle szakfoglalkozásokat történjében, most azt szeretném, hogy kicsit egy hullámhozzunk, figyelj! Innen induljon a hullám, itt a meccsken gyere földön a hullám. Csinálod is ahhoz legyen innen hullám! Karrierünk előtt én koncertekre jártam, nem mertem ezt csinálni, úgyhogy így is tanulok a közönségtől. Bátorságot. Ugye mondtad, hogy ez a másfél év, ez nagyon nehéz volt, viszont minden rosszban van valami jó. Kijött a nyáron az új lemezetek, az Ego címmel, és mi ihlette, mi inspirált titeket így a bezártság alatt? A bezártság alatt rengeteget tanult a zenekar, mindenki más, van, aki szoftvereket, rengeteg angol nyelvű videót néztem, úgyhogy az angol tudásomon fejlesztettem, meg különböző dolgokat csináltam, például festettem rengeteget, tehát a festészetre, amire amúgy is rá akartam feküdni járványtól függetlenül, tehát már a járvány előtt egy nagyon hosszú ilyen vizuális tanulmánnyal rendelkeztem. Volt, tehát grafikusi képzettségem van. Alkalmazott grafikus nem szeretnék lenni, de festő az igen, és most volt arra idő, hogy ezt komolyabban is tudjam csinálni. És... Szóval én ezt csináltam, az Ego az egy 2020-as lemez, és Bencsi Kovács Zoltán szerzi és írja a dalokat, ő írja a szövegeket, és az Ego albumnak a dalai elég borongós a sikerettek, és ahogy megyünk előre a dallistában, úgy lesznek egyre borongósabbak, egyre sötétebbek a dalok, mind szövegben, mind hangszerelésben, és egyébként ez koncepció. Na most az a durva, hogy olyan, mintha Zoli látta volna a jövőt. Akkor még nem volt semmiféle járvány, meg semmiféle lezárás, sőt, mi több a Túlélő című dal, amiben gyakorlatilag olyan, mintha az ausztrál tűzvészt írta volna meg a Zoli, az ausztrál tűzvész előtt fél évvel született, vagy egy évvel. Nagyon durva. Tehát csak így néztünk, egyébként a Zoli nem tartja magát jósnak, csak valahogy lemezenként így párszor így, mintha megjósolná, vagy meglátná a jövőt, és megírná. Igen, ez lett volna egyébként a következő kérdésem, hogy ez véletlen egybeesés, mert azt az érzést kelti tényleg, mint hogyha a járványhelyzet okozta nehézségeket írta volna le a Túlélő, pont ezt akartam volna példának hozni. Abszolút ráillik a járványra is, és ráillik a tűzvészre is, ugye égnek a fák, nem láthatják a kihalt városok és elnémult strádák, ez tipikusan a tűzvész, és utána természetesen a járványra is nagyon ráillnek a sorok, meg az egész lemez amúgy egy eléggé sötét történet.
Most viszont annyit elárulhatok, hogy készülnek új dalok, és ők már nem annyira sötétek, úgyhogy valószínűleg, ha bár tudjuk, hogy Zoli nem Jós, de valószínűleg nagy eséllyel egy kedvezőbb jövőkép alakul ki, vagy nem tudom, vagy kedvezőbb jövő várnánk talán. Van esetleg valami olyan rituálé vagy szokás, amit minden egyes koncert előtt megcsináltok, mielőtt a színpadra léptek? Hát most elárulom, hogy a Honey Beast-nek nincs különösképpen rituáléja, de egy kis 2 centes pálinkát szoktunk azért inni. Én ebből gyakran kimaradok, mivel hogy a mai nap ünnep, most nem maradtam ki belőle. Igen. Úgyhogy igazából ez a rituálé. Voltak koncertek, amikor így körbeálltunk, és volt valami csatakiáltás jellegű dolog, de hát mi ezen így röhögtünk, úgyhogy ezt igazából nem csináltuk. Kis 2 centes pálinka az az, ami csatakiáltásunk. Nem sikerért, nem magamért, nem is másokért. Ez a feladat a barna, ahol az ír, a szám, a öncsetek, ott megítalat, tudok és segéd, tudok icalat, neki túlköré, fogadjuk a szívről, ahol a nagy újjúna nem tarol. Ugye most a fesztivál szezon az egy kicsit másabb lesz, mint az elmúlt, vagyis hát a Covid helyzet előtt, viszont azért így sem maradnak el, lesz pár, és mik a tervek ezzel kapcsolatban, hogy tervezitek, mentek fesztiválra, lesznek koncertek, és végre lehet rendezvényekre járni. Végre, igen, és hál' Istennek nagyon szépen gyűlik a naptárunk is, úgyhogy ott leszünk fesztiválokon. Vannak olyan események, amikről még nem beszélhetek, de már be van írva a naptárba, úgyhogy nagyon-nagyon várjuk. Hát természetesen itt is az a helyzet, hogy a nyár végétől, tehát augusztustól lesz igazán sűrű a program, előtte meg ilyen kis lájtosba így szépen beleedződünk, kivéve ezt a hétvégét, mert tényleg holnap Nyíregyháza, holnap után meg Budapest, úgyhogy egyre fokozódik a dolog, és hát nagyon örülünk, mert úgy néz ki, hogy ez a nyár azért sokkal szebb lesz, és sokkal tartalmasabb, mint a tavalyi, ha bár tavaly is voltak nagyon hálás dolgok, például a koncert Pécsen. Igen. Nagyon szépen köszönöm, ennyit szerettünk volna kérdezni, úgyhogy nagyon szuper volt a koncert, köszönjük szépen. Köszönjük szépen, köszönjük, hogy itt lehettünk, és nagyon remélem, hogy jöhetünk máskor is. Puszi mindenkinek! Rohanok, keresek, zuhanok, levegek, sújtok. Életeim, levegünk együtt súlytalan. Köszönjük, hogy velünk tartottatok, ha tetszett a videó, nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel a YouTube csatornánkra, kövessetek be minket az összes social platformon, és a következő videóban találkozunk. Sziasztok!